Az illusztris társaságban ott volt Donald Trump is, aki hónapok óta hangoztatta, hogy az elnök nem is az Egyesült Államok területén született. Kérem, foglaljanak helyet! Nagy öröm, hogy itt lehetek a Fehérházi tudósítók vacsoráján. Micsoda hetünk volt! Néhányan már értesültek róla, hogy Hawaii államból megkaptam a hivatalos születési anyakönyvi kivonatomat. Látom, Donald Trump is itt van. Senki sem lesz nála boldogabb, ha a születési anyakönyvi kivonatom ügye nyugvópontra jut. Végre foglalkozhat a valóban fontos ügyekkel. Például jártunk-e a Holdon, vagy humbug az egész? Reméljük, a dokumentum minden kétséget eloszlat. De ha valakiben mégis ott motoszkál a kételj ördöge, hadd mutassam be, most először az életben, a születésemről készült hivatalos videót. Ne feledjék, 50 éve senki sem látta ezt a felvételt. Még én sem. Na, nézzük. Szeretném megnyugtatni a Fox News asztalánál ülőket. Tréfa az egész. Ez nem a születésemkor készült videó, hanem egy gyerekeknek készült rajzfilmből való. Ha nem hiszik, hívják fel a Disney stúdiót.